Na sziasztok, én Attila vagyok, és most megmutatom nektek The Expendables. Na, szóval ez nagyon jó játék. Lehet játszani 4 emberrel is, szóval 2 a joysticken, meg 2 a gépen. Lehet egy kicsit problémákat. És akkor itt. Kezdjük. Szóval sok ember van, így lehet kapni embereket, amikor megmutatom mindent. Így darálni kell. Mész, darálsz, figyelsz, hogy nem robbanj fel, még ilyesmi. Vannak főgonoszok. Én ezen a játékot le fogom játszani, szóval kb. Ilyen 3 videó lesz rajta. Na, azokat, akik így látok, akik ott megöltek, azok ilyen barátaim. Szóval őket is fel lehet. Hoppá, ez már velem van. Azt nekik dolgokat. Ingyen, szóval csináljátok, megnyomjátok a C-t és már kész. Jó, sokat segítenek, figyeljétek! Látjátok? Júj! Azta! Első pálya megvan! Na, szóval, ilyen a játék. Ez még az első ember, szóval még tiszta béna. Na, itt vannak az emberek. Gyere ide! Na, ez nagyon jó ember. Ez ilyen bombákat lő. Ugye? Puf, és felrobban. Az a főgonosz, ami a végén mindig meg. Tessék, ajándék, ajándék. Kész ajándékot? Nem. Bum! Azt a, fel fog robbanni. Kapd be! Hupá, hupá! Vigyázz, robban. Neked is ajándék? Vigyázz, engem rúgsz, ne szép. Azt a. Hú! Na jó, most már elég volt. Ez jó volt. Most jön egy főgonosz, de ez direkt meghalok, mert itt muszáj meghalni. Szóval így van kitalálva a játék. Most direkt meghalok, szóval amúgy a végén majd le fogom győzni. Direkt. Na, és akkor most így elkapnak. Na. Oké, nem kaptál el. Na és akkor így kell szabadulni. 3, 2, 1, Nyomtok bármilyen gombot, csak nyomni kell. Kiszabadul egy gyerek. Amúgy ezt a játékot nagyon könnyen kell. Nagyon könnyű. incomplete. Könnyű a játék, de mégis nem annyira könnyű, de jó játék, szóval. A játékot nagyon könnyen lehet letölteni, mondom. Csak meg kell, hogy legyen a Steam. Ez ilyen program, ami elindítja a játékot. Ha akartok játszani a Broforce, az egy, szóval ugyanaz, csak kevesebb pálya és ilyen sokkal bénább. Itt vannak új emberek, új frissítések, ilyesmi. Ahhoz Unity kell, ehhez meg a Steam. Szóval könnyű, csak kell regisztrálni semmi. Új ember! A minigámos gyerek. Ha láttátok a harmadik részt. Majd a végén meg is mutatom, hogy mi a Steam, ha akarjátok. Inkább van a nézzük. Júj! Minek segítséget hívtok? Persze, minek hívtok segítséget? Igen. Így kell darálni. Na még 2 pálya, és ha lájkoltok és tetszik nekik, akkor le is győzöm a boszt. Ó, te félsz, ne neked. Egy is jó! Ki vagy te? Biztos még János. Igen, tudtam. Azta! Vigyázz, vigyázz, nem megyek oda. Hogy tudod? Azta! Ott egy gyerek, aki ilyen bombákat lő, szóval nekem. Ez hogy darál? Úristen! Most így alatt átvásom, ez olyan minigámos gyerek, hogy úgy tud darálni. Ennyit érsz. Már olyan ügyes vagyok, hogy olyan béna voltam.
ezt a checkpointot. Ez a gyerek ilyen bombákat dobál. Hogy menekülnek? Aszta! Így kell robbantani. Ott az a kutya az nagyon szép. Ennyit ér. A kutyák nagyon durva, szóval ha megöltek valakit, és ott egy kutya, az megeszi azt a valakit, és akkor új ember, igen, és akkor nagyobb lesz a kutya, szóval durva. Ez az. Nem dobsz. Ez az. Ez jó vág. Mi van? Ja igen, megölt a kutya, szóval ez ilyen félelmetes. Nem baj, amikor felvesztek új embereket, akkor kaptak. Látod, milyen nem lehet a kutya? Ott van. Na, akkor így kaptak életeket, szóval tök jó. Várja, felrobban. Ez az! Ez jó. Ez az utolsó pálya, utána jön ez az első boss. Végülis 2 nagy boss van. Igen, ilyen mint a... Ez ilyen bombákat dobál. Így kell alá menni, ez ha rádesik, az nem halsz meg, szóval. Vigyázz! Robban! Na, ez ilyen késős gyerek, ez nagyon jó, most kaptam meg. És tetszik, mint ilyen. Cső! Nekem nagyon tetszik a játék, szóval. Új esnek úgy látszik, hogy tiszta a bénaság, de utána, amikor kezdtek játszani, úgy fognak tetszik, hogy ennyi tetszik. Tudom, azt a pont, akkor lősz le. Megkapod! Azt a... Akkor egy kihígszerem. Ez a szuper támadás. Na akkor folytat el, egy kicsit. Baj van. Árammal. Támadás! Azt a... Ez így hátra lök. Júj! Mennyi vér, úristen! Csücsárkány! Ezzel akartam volna maradni. Nem elcsük. Robban! Mondtam. Felrobban? Felrobban. Hát. Na, és akkor annyi lesz mára. Ha tetszik nektek, dobjatok egy lájkot, és akkor meg is mutatom nektek, hogy kell legyőzni a főgonoszt. Igen, na, akkor sziasztok!